Ünnepélyes keretek között tették le szerdán délután annak az új 28 férőhelyes bölcsődének az alapkövét, amely a Bodrogi utcában Fekete egy szárazrét gyermekei számára épül. A projekt a Széchenyi Terv Plusz program keretében valósul meg 420 millió forint vissza nem térítendő Európai Uniós támogatás segítségével, amelyhez a város mintegy 13,5 millió forintot biztosított. Az új épület ünnepélyes alapkőletételén részt vett Petrősz László, a híd gyülekezete országos hivatalvezetője, Cserpakovics András polgármester, Szigli István Fekete egy szárazrét önkormányzati képviselője, és Keresztes Zoltán a fehérvári gyülekezet lelkipásztora is. Természetes volt, hogy az ügy mellé állunk. Egyrészt, mert egy élő közösséget támogatni az ebben a városban különösen feladatunk és kötelességünk. Hogyha ezt a közösséget ráadásul a hit vezéli, akkor egy több mint ezer éves keresztény kultúrkörre és hitére büszke város esetében még inkább feladatunk és felelősségünk, hogy egy ilyen ügy mellé álljunk. De ez az ügy ráadásul miről szól? A gyermekekről szól, a fiatalokról szól, azokról, akik most is itt vannak, és bízunk benne, hogy hamarosan növendékei lesznek majd ennek a bölcsödének. A hét gyülekezette társadalmi szerepvállalása fontos részeként több évtizedes tapasztalattal számos oktatási intézményt működtet országszerte. Petrősz László országos hivatalvezető örömének adott hangot az új intézmény építése kapcsán, köszönetet mondott a segítőknek, hálát adott a közösség nevében a lehetőségért, és áldást kért az épülő intézményre, annak gyermekeire és dolgozóira egyaránt. Szeretném én is ezt a követ letenni, hogy elkötelezzük magunkat. Egy alapkő letétele azt is jelenti, egy fundamentumkő, hogy elkötelezzük magunkat egy építkezés mellett, úgy szerződünk egymással, a környezetünkkel, és ebben különösen számítunk a kivitelező, hát mondhatnám, hogy barátunkra, hogy ezt magas szinten és jó minőségben fogjuk tudni előállítani. A tervek szerint az építkezés még ebben az esztendőben befejeződik, és a gyermekek az év végén birtokba vehetik az új bölcsődét.